Sziasztok, Norbi vagyok, és a mai nap egy bővésztrükköt szeretnék nektek bemutatni, ami egy ilyen Uno kártyapaklival lesz megvalósítva. Azért ezzel a kártyapaklival csinálom, mert nekem nincs itthon ilyen bővész kártyapaklim, és úgy gondoltam, hogy inkább akkor ilyennel csinálom. Nos, először is az Uno egy kártyajáték, legtöbbetek szerintem ismeri. Minden lap elvileg különböző, de hát vannak benne pár egyforma. Az a lényeg, hogy ilyen, amit itt látok, ez a plusz 4-es, ebbe csak az egész kártyapakliba egyetlen egy van. Én kiválogattam belőle, meg ez csak a fele a kártyapaklinak, és ez legyen legalulra. Ez kerüljön legalulra. A póker kártyapaklival akarjátok csinálni, akkor csak a legalsó lapot kell megfigyelnetek, amikor mutogattok így, hogy ezt a trükköt fogom bemutatni, és akkor gyorsan meglesitek az utolsó, legalsó kártyát. Nos, húzatunk a nézővel egy lapot. Legyen mondjuk ez. Tök mindegy, hogy melyiket húzza. A 4-est húzta, a kék 4-est, ezt félreteszem addig. Jó, akkor elkezdem pörgetni a kártyalapokat, és a néző szól, hogy hol álljak meg. Jó, akkor tegyük fel, hogy itt álljunk meg. Jó, akkor úgy csináljuk, hogy tegye erre a kártya pakli tetejére, és akkor a 4-es mellé kerül, valamint rákerül, és akkor, hogyha jó, megvan, akkor egyszer emelem a paklit, megkeverem. Hát ez ugye biztos, hogy nem pont annál a két lapnál fogom elemelni, szóval ennek kicsi a valószínűség számítása. Nos, akkor elemelem gyorsan. Jó. És akkor leterítem a lapokat. Úgy csinálom, hogy ti is lássátok. És akkor megkeressük, hogy hol van a 4-es. Itt a 4-es. Itt. És attól függ, hogy melyik oldalon lesz a kártyátok, hogy melyik oldalra teszitek le a kártyát az elején. Itt a 4-es, és itt van mellette a néző választott kártyája, és akkor ez egy ilyen kártya jóslat, mármint úgy jóslat, hogy én megtalálom, hogy te melyik lapot húztad. Köszönöm szépen a megtekintést, hogyha tetszett, akkor iratkozzatok föl. Még biztos, hogy lesz ilyen bűvész videó, úgyhogy akkor iratkozzatok fel és lájkoljátok. Sziasztok!